vlog és sok más jóság. Sziasztok, gyerekek! Én kicsoda vagyok? Hát Zsolt Láncé vagyok, hát ez emlékeztek. Szóval ebben a videóban is beszélgetni fogunk, sok ilyen beszélgetős videó lesz, és mondok ilyen történeteket, hogy miközben nem volt, vagyis miközben nem voltak videók, mi történtek velem. És elnézést szeretnék kérni, először is, hogy nem volt annyiszor videó, csak most beteg vagyok, tele vagyok foltokkal, tisztelem minden macska, komolyan mondom, a párdup az meg is irigyel engemet, vagy a zebra, hogy milyen szép, csíkos, pöttös, nyúlványos vagyok, tehát igen, elég rondán néz ki, ilyen tiszta vörös vagyok, még a gyomrom is, belső tartalma is vörös, szóval ja. Újabb beszélgetős videó, csak mi ketten is haver, figyelj rá, figyelj. El nem mozdíts a szemedet a képernyőtől. És te is figyelj, te is, ott, te is. Na, szóval igen, hát ez történt. De örülök, hogy csinálhatok újra videót, nem mintha megtiltották volna, hanem hát egy picit vigyázok. Itt a nyár, szórakoztam, kicsit. De most újra visszatért a videós korszak, szóval váljunk benne. Jóval nem volt menő, de talán mindegy. Egyre azt hittétek, nem mondjuk semmit. Na, szóval 7 feliratkozó. Hogyha elérek a 10-hez, amíg még kell 3. Ezt még egy dobodás is tudja, ezt most nagyon fontos volt megmondani. Van. Számoljuk ki a hívünket. 7, hogy 10, 1, 2, 3. Még egyszer. 1, 2, 3. És adjuk abba. Jó? Na, szóval igen. 10 feliratkozónál leszünk, csinálok egy külön kiadás videót, és elérünk a 100-hoz, csinálok egy külön kiadás videót, hogyha elérünk az 1000-hez, csinálok egy külön kiadás videót, hogyha elérünk az 1 millióhoz, felrobban a körömömbe. Tényleg, szóval jönnek a feliratkozók, amiknek én nagyon örülök. Hiszen mindig is az volt az álmom, YouTube-os legyek, hogy olyan jó legyek, mint B-Turbo, Chris HD, Steffi, meg még Chris HD, B-Turbo már mondtam, meg The VR, azok is tényleg, ezek nagyon jó videósok, tehát nekem ők a kedvenc videósaim. Kedvenc videósok. Selfie! Ja, szóval, igen, szóval mindig arról álmodtam, hogy legalább olyan jó legyek, mint kötem. Vagy például good like-ot beleszámolva. Szóval meg a szövegedet Zsolt Láncé, 1-es! De! Jó. Igen. Hát ez a videó ennyi lett volna. Sziasztok!